Szerte az országban a Caritas szervezetek kiveszik részüket a rászorulóktól való gondoskodásból. Egy-egy szervezetben nem ritka, hogy 50-60 ember is feláldozza szabadidejét arra, hogy közreműködjön a hátrányban vagy szociális rászorultságban élő emberek életszínvonalának emelésében, jobbátételében. Dombováron is közel 100 taggal működik a katolikus egyházhoz kötődő segélyszervezet. Árpádházi Szent Erzsébet ünnepén a segítőket hívta szeretett vendégségbe az egyház. A mai alkalom ez egy különleges alkalom, ugye ma van Árpádházi Szent Erzsébet ünnepe, és a katolikus egyházban ő a szeretett szolgálatnak, a Caritasnak a védőszentje. Ezért volt ma egy ünnepi szentmisénk a templomban, itt az újdombovári templomban, és most már hagyományá vált, mondhatom, hogy Tóth Zoltán úr, képviselő úr felajánlásának köszönhetően egy nagyobb szabású szeretett vendégség keretében tudunk még együtt lenni, beszélgetni, egy ebédet elfogyasztani, és nem csak ünnepelni, hanem kicsit erőt meríteni ahhoz a szolgálathoz, amit itt hétről hétre, hónapról hónapra, minden időszakban folytat a helyi Caritas közösség. Ugye az egyház életének elengedhetetlen, nélkülözhetetlen része az, hogy jelen kell, hogy legyen minden plébániai közösségben a Caritas, a szeretet szolgálata, ami sokféleképpen megnyilvánulhat. Egyrészt konkrét tettekben, ugye valamiféle segítségnyújtásban a rászorulók, a segítségre szorulók felé, de természetesen megnyilvánul a szeretet egyéb tetteiben, vagy éppen imádságban is. Ugye nyilván vannak idősek, akik kevésbé tudnak aktívan bekapcsolódni abba, hogy ruhát osszanak, hogy élelmiszert osszanak, hogy konkrétan felkeressenek betegeket, szegényeket, de az imádságukkal, vagy éppen adományaikkal mindenképpen támogatják ezt a nagyon fontos munkát. Természetesen a tagság és az aktívan közreműködők száma nem azonos. Akik rendszeres segítői a dombovári szervezetnek, közel 30-an vannak. A többiek az imént elmondottak alapján nyújtanak támogatást. Közel 100-an vannak itt jelen. Ők azok, akik nem mind aktív tagjai a Caritasnak, de hogy említettem, adományaikkal vagy imádságukkal támogatják, segítik. Korábban esetleg, amikor még egészségük engedte, akkor aktívan is részt vettek ők maguk is. Nagyon sok embert el tudunk érni, több száz embert, én úgy gondolom, hogy mondhatom, hiszen különféle akciók és különféle programok vannak. Nyáron gyermektábor, télen tűzifaosztás, élelmiszerosztások, ruhaosztások rendszeresen minden hónapban, sőt van, hogy egy hónapban többször is. Úgyhogy hát több száz embert el tudunk kérni itt a közvetlen környezetünkben. A Caritas szervezetekben általában az idősebb korosztály vállalja a munka gerincét, de ahogy Hegedűs János plébános elmondta, nem kell panaszkodniuk az utánpótlás hiányára sem. Nyilván, teszi hozzá, akinek a napi teendői lekötik az energiáit, kevés lehetősége jut a közösségi munkára. A szolgálatban pedig mindenki szívesen kiveszi a részét, ereje és lehetőségei szerint.